Mindjárt jön a mai rész, de előbb segíts! Szükségünk van követésre, kedvelésre, hogy a kiadó lássa az érdeklődést. Sötét volt, de nem az a fajta sötét, amitől az ember azonnal félni kezd. Nem az a mély, súlyos, szilárd sötét, amelyben nincsenek támpontok, és ez mindenkit rettegéssel tölt el. Nem. Ez a sötét ennél sokkal rosszabb volt. Az üres sötétség, aminek se súlya, se karaktere nincs. Az elmúlás sötétje. Maga a hiány. A semmi. A távolban 2 pont jelent meg. 2 derengő fénypont. Apró pislákoló pontok. Most legalább volt valami. Valami, amihez igazodni lehetett. Valami, ami létezett. Ez a jelenlét azonban nem hozott megkönnyebbülést, sőt a világ egy pillanatra még kétségbeejtőbbé, még üresebbé vált. Teljesen betöltötte valami baljós jelenlét. Keresd fel oldalunkat és merülj el még jobban a tengerár világában.